Szerbusztok, nagy szeretettel köszöntök megint mindenkit. Nem éppen a legcsendesebb helyen, hiszen itt vagyunk a Kacsó-Pongrác útnál, és az M3-as autópályának a kezdete, illetve a Róbert Károly körút forgalma itt halad jelenleg. De mindjárt megpróbálunk találni egy olyan helyszínt, ahol jobban el tudom mondani, hogy miért jöttünk ide. A mai adásban a környéken fogunk videózni, és hogy miért, arra is kitérek. Hiszen nemrég érkezett egy friss hír, hogy trollibusz hálózatot fognak fejleszteni, méghozzá itt a Kacsó-Pongrác út környékén, és el fogunk menni a helyszínre, és hát megmutatom nektek, hogy fizikailag hogy fog ez kinézni, és miről van szó. Tudom, hogy Rikári már készített egy kávévlogot róla, úgyhogy én nem tőle tudok erről, hanem természetesen követem a BKK-nak a fórumát, és folyamatosan olvasom a fejlesztéseket, illetve a történéseket itt Budapesten, és hát ugye ezt a csoportban már megosztottam. Aki nincs benne még a csoportban, az nyugodtan lépjen be, hiszen érdekes információkat szoktam megosztani, valamint a legújabb videóimnak a linkjét ott, valamint ti is tudtak posztolni, hiszen hogyha olyan a poszt, akkor én vagy bármelyik moderátor engedélyezni fogja, úgyhogy a csoport linkjét megtaláljátok a leírásba, csatlakozzatok ti is, és akkor térjünk ki arra, hogy igazából miről is van szó. És jelenleg itt állunk a Kacsó-Pongrác út, Hermina út és Állatkerti körút kereszteződésében, és a fejlesztés erre a területre vonatkozik, amit elméletileg már hétfőn elkezdtek, tehát az előkészítését. Nem látok itt senkit, úgyhogy valószínűleg még csak tervezik valamelyik irodában, de ha ez megvalósul, akkor gyakorlatilag innen a Kacsó-Pongrác úti felüljáróról nem csak a Hermina útra tudnak majd kanyarodni a trollibuszok, mint ahogy jelenleg azt a 74-es is teszi, hanem az Állatkerti körútra, tehát a Biodóm felé. Ezzel a kis léptékű fejlesztéssel egyébként jó nagyot tudnak előrelépni, hiszen új járatot tudnak létrehozni, bár hogyha új járatról van szó, akkor én inkább elgondolkoznék, amit mások is felvetettek a 82-es trollibusznak a hosszabbításánál, tehát a Mexikói út után ő is áttérhetne itt a felüljáron, ahogy most a 74-es is megteszi, viszont a Hermina út helyett, ahogy említettem, a Biodóm felé közlekedhetne. Valamint ugye nem csak ennek az új iránynak a fejlesztését tervezik, hanem itt a teljes infrastrukturális átalakítást, hiszen a régi oszlopokat is szeretnék lecserélni, és mutatok is gyorsan egy darabot, itt van előttünk, eléggé rozsdás, úgyhogy valószínűleg itt is lesz majd némi átalakítás, valamint ugye ezeket szeretnék egybekötni a közvilágítással. Ami érdekes, hogy ugye itt van ez a rozsdás darab, és itt van egy újabb darab is, aztán megint egy rozsdás darab, úgyhogy valószínűleg őket ki fogják itt cserélni, és remélhetőleg új viszonylat is bevezetésre kerül itt. Csak hogy mindenki számára világos legyen, bemutatom, hogy itt is lenne egy váltókörzet, és itt gyakorlatilag itt térne le, és fordulna be a Biodóm irányába. Ugye jelenleg látjátok, csak egy felső vezeték van, vagy ha úgy jobban tetszik, mert tudom, hogy sokan érzékenyek erre, munkavezeték van, ami jelenleg a 72-es trollibusznak a munkavezetékét keresztezi. Egyébként maga a trolli fejlesztés egy nagyon jó és ígéretes dolog a jövőre nézve, hiszen egy környezetbarát, fenntartható közlekedési forma, viszont addig, amíg csak autóbuszokat váltanak ki vele, és hát a forgalmasabb autóbuszvonalakat pedig villamossal kellene, de sajnos villamos fejlesztésről egyelőre nincs szó. Ugye ezért is jók ezek az önjáró trollik, hiszen kisebb infrastrukturális fejlesztésekkel hatalmasat lehet előrelépni, hiszen gyakorlatilag le tudják venni a csápokat, és tudnak önjáró módban közlekedni, akár 4 kilométert is. Úgyhogy nyilván egy olcsó, de hasznos fejlesztés. Egyébként tervezik a trollibusz hálózatnak a további hosszabbítását, illetve a hálózat jobb kiterjesztését.
hiszen a jelenlegi 155 kilométernyi trollibusz hálózat helyett 2026 végéig 190 kilométert, tehát 35 kilométerrel többet céloztak meg, majd 2030-ra lesz egy nagyobb változás, tehát abban a 4 évben, hiszen akkor már 325 kilométerrel számolnak, tehát szeretnék, hogyha 2030-ra új trolli viszonylatok jelennének meg, és például a főpolgármesternek az egyik ilyen nagy álma meg terve, hogy a Rákóczi úton, illetve a Tököli úton is trollibuszok közlekedjenek a jelenlegi 7-es autóbuszok helyett. Hát nem tudom, tényleg egy olcsó fejlesztés, tehát nem igényel akkora nagy infrastruktúrát, mint egy villamosnak a kiépítése, de azért én a 7-es busz tekintetében én inkább villamossal vagy a 4-es metró hosszabbításával számolnék, bár ezek még nagyobb tervek, tehát még nagyobb ambíciók. Jelenleg úgy állunk, hogy a trollibuszt könnyebb megvalósítani, de azért reméljük, hogy nem az idők végezetéig ez így fog kinézni. A 7-es busznál mindenképpen jobb, de mondom, nem elégséges ahhoz, hogy kiváltsa. Kíváncsi leszek, hogy milyen irányba fog fejlődni a trolli közlekedés a jövőben. Hál' Istennek annyira nincsen messze ez tőlünk, hiszen 5 évet kell várni, hogy majdnem megduplázódjon a trolli vonalaknak a száma. Jelenleg itt vagyunk a Mexikói út metróállomásnál, ahol ugye a 74A végállomásozott egy ideig, és hát most már a 82-es is bevezetésre került ide, és ami érdekes, hogy a 74A az meg fog szűnni hamarosan, hiszen helyét majd a 81-es vadonatúj járat fogja átvenni, úgyhogy a végállomástól, illetve ettől a felsővezetéktől nem búcsúzunk, csak 74A helyett 81 fog itt megállni, viszont lesznek itt infrastrukturális átalakítások is. Tehát úgy néz ki, hogy jelenleg ő fog megszűnni, helyette 81-es trolli lesz. Szegény már most sem fér el a parkoló autók miatt. Nem tudom, hogy ezt hogy fogják megoldani a csuklós trollikkal, de itt azért szigorúbb szabályokat kéne hozni. És nem hasraütésszerűen mondtam azt, hogy gyakorlatilag infrastrukturális átalakítások lesznek, hiszen ez nagyon jól le van írva ugyanabban a cikkben, hogy itt a Mexikói út Kassai tér környékén lesznek átalakítások, és valószínűleg felsővezeték is kerül ide. Ugye a jelenlegi végállomás helyett azért jobb lenne, hogyha itt állna meg, közelebb lenne a metróhoz, illetve hogy itt nincsenek ilyen zavaró parkoló autók, valamint a 82-es trollival lehetne itt egy közös végállomása, mert ugye a 25-ös buszokat mindig itt parkoltatják meg, ugye onnan indul, úgyhogy azért jól át kéne gondolni az egészet, de mindenképpen hasznosabb lenne, hiszen a 82-esnek sem önjáró üzemmódban kéne itt járnia, hanem ki tudná használni a felsővezetéket, úgyhogy én bízok a legjobbakban. Közben itt Gyök 2-vel halad egy KISZ, egy Interrégió. Jelenleg a 82-es trollibusz, aminek a végállomása itt a villamos végállomás mellett található, önjáró üzemmódban közlekedik. Láthatjátok, áramszedők nélkül. Úgyhogy itt lehetne kialakítani az új felsővezetéket, és reméljük ez így is fog történni. Üdvözöljük utasainkat! Ez a 74A járat, a Csáktornyapark Kassai tér. Közben itt vagyunk a Sárét Parknál, gyakorlatilag a Csáktornya Parktól visszafelé egy megállóval, és hát azért jöttem ide, hogy megmutassam, hogy hol fognak befordulni az új 81-es trollibuszok, valamint ugye, ha már ide jöttem, akkor levideóztam nektek a
az első generációs Ganz Skodát, amit valószínűleg selejtezni fognak, hogyha megérkezik a 160 új trollibusz, vagy legalábbis nem tudom, hogy itt csak flotta bővítés lesz, vagy selejtezés is, de ha selejtezésre kerül sor, akkor a Ganz Skodák, vagy a Ikarus 412-esek, illetve a még fennmaradt Ikarus 280 GVM-ek kerülhetnek véglegesen veszélybe, hiszen őket fogják először kivonni a forgalomból. Ugye ebből az irányból érkeztünk, arrafele van a Kassai tér, illetve a Mexikói út. Itt láthatjátok, van egy spár, és a Miskolci utca itt található. Itt akarják majd lefordítani a 81-es trollibuszokat. Elég keskeny az ív, de azért szerintem nem lehetetlen, hiszen nem terveznének ilyet. És jelenleg ugye a Mexikói út felé ott található a megálló. Őt áthelyeznék erre az oldalra, ahol a spár van. Tehát valószínűleg itt megszűnne a parkolási lehetőség az autósoknak. Hát nem tudom, hogy a itt jelenleg elhelyezkedő élelmiszerbolt mit fog szólni ehhez, illetve a fodrászat, meg a virágszalon, meg a lottózó, de ugye szükséges lesz, hogyha azt szeretnék, hogy a 81-es bejárjon, hiszen itt mégsem helyezhetik el a megállóhelyet ennél a betonfal mellett, ezen a keskeny sávon, de ugye itt fog haladni majd a troli szépen, először keresztezve az Erzsébet királyné útját, ugye, ahol a 69-es villamosok járnak, valamint a későbbiek folyamán a 7-es buszon át, és bekapcsolódik majd a 77-es életébe, majd aztán a 82-esébe, és az Őrsvezértere felé fogja venni az irányt. Így Őrsvezértere és Mexikói út metroállomás között tervezik elsősorban, ugyanúgy, mint a 82-es trollibuszt, csak ugye más útvonalon, meg mint a 3-as villamost, de a későbbiekben reméljük, hogy lehetőség nyílik a további hosszabbításra, akár az állatkert felé. Viszont én ebben a videóban csak ennyit szerettem volna mutatni, meg erről szerettem volna beszélni. Miskolci utcát nem fogjuk végig sétálni, mert igazából még, hát mikor elmondták már ezt a hírt, hogy ez meg fog valósulni, még mindig a, jól tudom, társadalmi egyeztetést nem értékelték ki, bár ugye, ha jól tudom, már lezárták, és még nem történt semmit a Miskolci utcában, úgyhogy felesleges lenne végig sétálni, hiszen nem látnánk semmi újat. Azért remélem, így is tetszett a videó, ha igen, akkor mindenképpen lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és egy következő részben találkozunk. Sziasztok!